beszélgettünk, aki iskolán nyitó előadását vállalta. Hogy érezted magad az előadáson? Fantasztikus volt, megmondom őszintén, hogy sokkal jobb lett, mint amire számítottam. Az igazság, hogy az Anitával mindig nagyon könnyű dolgozni, mert nagyon-nagyon jók a kérdései. És ugye a jó kérdésre nagyon-nagyon könnyű értelmes válaszokat adni, ami úgy szerintem is értelmes. Nagy Gergő előadásán voltam, aki a reklámok manipulatív hatásáról tartott egy előadást, és nagyon tetszett. Köszönöm. Hollósi Szabó Ferenc Geometria Show című előadásán voltam, és igen, nagyon tetszett. Köszönöm a figyelmet. Korábban kommunikációs tréningekkel, tanácsadással foglalkoztam, de az izgat ebből az egészből, hogy hogyan lehet majd nekik valami eset átadni, amiből elérjük azt, hogy 10 év múlva mondjuk cikki legyen Magyarországon, nem tenni másokért. Ne állj meg a gondolatnál, hanem amikor észreveszed, hogy az utcán, az iskolában olyan helyzet van, amikor lehet tenni másokért, akkor vedd észre először is. Tudd, hogy az baj, hogyha nem veszed észre. Gondold végig, hogy mit tehetnél, és tedd is. Hétfőn Dr. Höfler előadásán voltam, aki az elektrokémiával kapcsolatban tartott előadást. Hogy érezte, hogyan sikerült az előadás? Hát azt nektek kell minősíteni, hogy követhető volt-e. Én meg voltam hatva, hogy mennyire figyelt a társaság, és voltak, akik jegyzeteltek, és ilyen gyerekeknek, hallgatóknak jó előadást tartani. Jó érzés az előadás. Halász Attila vagyok, Szentendréről jöttem, a baptista teológián végeztem, és itt az elmúlt 1 órában az észak-koreai útról tartottam beszámolót. Baptista szeretetszolgálattal voltunk kint, velünk töltöttem kint 10 napot, a világ egyik legelzártabb országán. Én az Észak-Koreáról szóló előadáson voltam. Maga a téma igencsak egyezik a nézeteimmel, de az előadás módja nagyon nem. He stole from